Szevasztok! Megérkeztünk Kunmadarasra, ugyanis most nem egy tököli driftes résszel fogunk jelentkezni, hanem Kunmadarason vagyunk a Street Drift forduló 4. futamán, ahol Kristóf és Bence versenyeznek. Ma itt mellettünk egy ilyen gyorsulási verseny zajlik, de mi főképp ugye a driftre koncentrálunk, ez egy ilyen egynapos kis cuccos. Bence tegnap edzett, Kristóf nem. Úgyhogy Kristóffal edzés nélkül éreztünk. Bencének egyébként egész jól megy a pálya. Tegnap azt mondta, hogy hibátlan volt a kocsi, vagy 25-30 kört ment igazából hiba nélkül, úgyhogy teljesen tökéletes az autó. Kristóffal most felgumizunk, Máté és Marci fog segítkezni, ők viszik a gumizást, én pedig a technikai részét, úgyhogy most 3 fős a csapatunk, a srácok hibátlan munkát végeznek, én is megpróbálom oda tenni magam, és hát így vágunk neki a versenynek. Úgy van, hogy délben kvalifikáció, és utána 2-től pedig top 16 van, azt hiszem, mert 20 körüli induló van, úgyhogy az idő az tök jó, mert nem süt nagyon a nap, van egy minimális szél, úgyhogy elviselhető, mi pedig hát kissé fáradtam, mert nagyon korán keltünk, ilyen 4 óra magasságába indítottuk a napot, úgyhogy így vágunk neki a napnak, úgyhogy nyomjuk is. Segítőszemélyzetként vagy itt, László? Így van, föltartó személyzet. Nem pedig médiás? Itt van a hátul. Nem, most kisegítő személyzet vagyok, kérlek szépen. Ja, azt hittem, hogy kisegítő iskolába jártál, és ott vagy itt. Igen, és most átadom a tudásomat. Rolls-Royce-ból, így nyílik az ajtó. Azt lezajlottak a kvalifikációk, aminek most kaptuk meg az eredményét. Azt azért nem vettem föl, mert figyeltem Kristófot, és hogyha a kamera a kezemben van, akkor nem tudok rá figyelni. És most ez volt a legfontosabb, és meg is lett az eredménye. Első helyet sikerült Kristófnak elérnie a kvalifikációba, Bence pedig 8. lett. Úgyhogy most a top 16-os csatákban Kristóf kezd egy Molnár Laci nevű sráccal, aki a 16. lett ugye a kvalifikációban. Reméljük, hogy könnyű menet lesz, mert nagyon ügyes, nagyon jól megy neki a pálya, a kvalifikációt is parádésen nyomta le, sajnálom, hogy azt nem videóztam le. Szia, ne arra, ugye szeretnék egy autogramot. Igen, az a kérdés, hogy hívják a versenyződet? Endes Bence. Igen, hanyadikként kvalifikálta magát? 11. 11, gratulálunk nektek.
az egész brigádnak. Most mondanám, hogy mi is elég szarul végeztünk, első lett Kristóf. Várjál! 11, meg az 1, az 1. 1 meg 1, úristen! Komoly matek szakkör megy. Jók legyetek! Na szóval, igen, most már beindítottuk a kocsit, melegítjük az autót, nem sokára felállunk ugye top 16-os csatára, ahol szurkolunk Kristófnak. Azt már most már levideózom nektek, hogy ti is tudjatok velünk izgulni. Egy pillanat, hogy megszívják. Aha.
Ennyi. Igen. Legelső fordulóján az SD1-en megígértem, hogy fogok énekelni Kristófnak akkor, hogyha megnyeri a versenyt, és hát most sajnos, pontosabban szerencsére elvettem a fogadást. Úgyhogy a srácok napközben írtak pár sort, amit nekem el kell most énekelnem, pontosabban rappelni. Úgyhogy a zenei alap nem jár hozzá, viszont a szöveg az annál ütősebb, mivel nagyjából 5 perccel ezelőtt fejeződött be. Úgyhogy remélem a lámpalázam miatt nem fogom elrontani, meg még nem is olvastam nagyon el végig a szöveget. De hát akkor kezdődjön. Megjött Jakus, mindenkinek az orrát kifújta. A legügyesebben... Ja, nem elrontottam már most. Szóval újra. Megjött Jakus, mindenkinek kifújta az orrát. A legügyesebben ő tekerte a kormányt. Leves megbütykölte a bolond relét, hogy Jakus kinyomhassa a kombi szemét. Balin egyből az érre állt, szép kört ment, célba talált. Gumisikit önti a füstöt, a lefújó nagyokat prüszköl. Oviban a jele körző volt, a pályán csak úgy folyt. Az ellenfelek fordulonként hullottak, a közönségben a népek újjogtak. Végül felállt a dobogóra, annak is a legfelső fokára, végre meglett a győzelem, boldogságunk felhőtlen. Gratulálunk is! Visszaérkeztünk a műhelyhez ide Ákoshoz, egy versenynaphoz képest gyors lefolyású napot tudhatunk ugye magunk mögött, mert már itt csak 6 óra van, de már Kristóf meg már nem tudja hova tenni az első kupáját. Első. És most meg kirakta a képből. Nem tudom, hogy benne. Azon gondolkodok. Megfogom. Igen, csak hogy megnyugodja mindenki. Szóval igen, azért elfáradtunk már korán Kristóf 3:30, én 4 után picivel indítottam a napot, úgyhogy azért elfáradtunk, de egy mindenképpen sikeres napot tudhatunk magunk mögött, mivel Kristóf, ahogy azt már réges-rég megérdemelte, az első fordulótól kezdve küzdött, és végre sikerült az első helyre felállni a dobogón, így napvégén. De jó nap volt, szerintem. Nem teljes mértékben. Edzés tekintetében nem tudtunk ugye sokat menni, mert ugye fűtöttük a kocsi elektromos rendszerét, ami túlmelegedett, és ezáltal... Nem baj, kell ilyen is. Megtaláltuk a gyenge pontját, ugye melegben a relé, meg a relé doboz túlmelegszik, és vészüzembe rakja az autót. Ugye egy pár szere miatt Kristófnak oda lett a köre, de hát egyébként én ezt ismerem múlt hétről. Elég jó lesz a történet. Hát addig jó, amíg csak edzésem van ez, igen. És nem élesben. Igen, szerencsére és... élesben jó volt. Hát működött a jégakuk. Igen, úgyhogy teljesen nyugodt szívvel, elégedetten, és várva a következő versenyt térünk a nyugovóra. Október 8-án lesz a Kövi Street verseny, ami egybe lesz az én versenyemmel, és úgyhogy ez egy elég kaotikus hétvége lesz, de addig még megbeszéltük most Kristóffal hazafele, hogy szeretnénk még együtt is edzeni, meg amúgy is edzeni még a utolsó versenyre, úgyhogy arról majd még biztos, hogy csinálunk videót, de hát igazából ezzel zárjuk, gratulálok még egyszer, Pacsi, itt a kupád, gratulálok még egyszer, aztán nektek meg köszönjük a figyelmet, szevasztok!